az ország egyik legnagyobb környezetvédelmi beruházása az Bátalpátiban valósult meg. Hiszen ez a hulladék, ez létezik, ez van, és ezt valahol el kell helyezni, és hogyha el kell helyezni, akkor biztonságosan kell elhelyezni. Tájékoztatót kaphattak a bátaszéki lakosok a TETT, vagyis a Társadalmi Ellenőrző Tájékoztató Társulás működéséről az áprilisi közmeghallgatás során, hiszen Bátaszékváros önkormányzata is tagja ennek a csoportnak. A társulásnak az a feladata, hogy minél több információt adjon a Bátalpátiban működő kis és közepes radioaktív hulladékokat elhelyező telephely működéséről. Itt az elnök úr adott tájékoztatást az elmúlt időszak folyamatairól, illetve arról, hogy a társulás milyen feladatokat fog ellátni az elkövetkezendő hónapokban tájékoztatás feladatkörében, illetve az RHK Bátalpáti telephelyének vezetője, dr. Radó Krisztián is adott egy tájékoztatást, hogy milyen munkafolyamatok zajlanak a tárolóban. Tájékoztatta a város lakosságát arról, hogy más telephelyről is kerül majd kis és közepes aktivitású hulladék átszállítása Bátalpátiban, hiszen Püspökszilágyiban egy leépítési és egy átcsomagolási folyamat kezdődik meg, illetve megnyugtatott mindenkit arról, hogy természetesen ez semmilyen formában nem veszélyezteti senkinek az egészségi állapotát, környezetre, továbbiakban sem veszélyes ezeknek a hulladékoknak az ilyen formában történő elhelyezése. És hát természetesen tájékoztatást adtunk szokás szerint az elmúlt esztendő önkormányzatot érintő feladatairól, sarokszámairól, mit terveztünk, mit sikerült megvalósítanunk 2021-ről, és számot adtunk arról, hogy a 2022-es költségvetés összeállítása kapcsán mik voltak a városnak a tervei, mit szeretnénk megvalósítani ebben az esztendőben, ehhez milyen anyagi lehetőségek állnak majd rendelkezésre. Konklúzióként azt hiszem azt meg lehet állapítani, hogy 2022-ben, bár egy kicsit nehezebb pénzügyi helyzetben van az önkormányzat, de alapvetően azokat a ez évre tervezett feladatait tudja majd finanszírozni, ami az intézmények működtetése, kötelező feladataiknak az ellátása, kiemelten a szociális feladatoknak az ellátására, és hát igyekszünk a városunkat is olyan rendben tartani, ahogy a bátaszékiek már megszokták az elmúlt években. A lakosság részéről két témakörben fogalmazódott meg kérdés, egyik a közvilágítással kapcsolatban. Már tavaly esztendőben is elmondtuk, és idén is kiemeltük már, hogy sajnos a 2014-ben lezajló közvilágítás korszerűsítés az korrigálásra és kijavításra szorul. Tavaly is már 5 millió forintot költött a város új lámpatesteknek a beszerzésére és cseréjére. Idén is ezt folytatni fogjuk ugyanilyen nagyságrendben. Igyekszünk a gyengébb beműködő vagy egyáltalán nem működő fényforrásokat ütemezetten kicserélni. De itt figyelemmel kell lenni arra, hogy a közlekedés biztonsági szempontból kiemeltebb utak világítását kell folyamatosan olyan szinten tartani, hogy abból baleset ne következhessen be, de igyekszünk a város más utcáin is minél több lámpatestet kicserélni. Nem fogunk idén a végére érni, ez biztos. Nagy valószínűsége egy 4-5 éves folyamat lesz, mire a város valószínűleg az összes 14-ben érintett lámpatestét újra modern lámpatestekre tudja majd cserélni, és nem csak az, hogy modern, hanem biztonságosan működő és nagyobb fényerőt biztosító lámpatestekre. A másik felvetés a lakosság részéről egy hosszú évek óta, és azt gondolom nem csak bátaszéket érintő folyamat, az pedig a belterületi állattartással kapcsolatos problémák, hiszen bátaszék területén is van néhány család, akin a mindennapjait és a család megélhetését állattartással, elsősorban sertéstartással tudja biztosítani, és ehhez kapcsolódóan építette föl maga az állattartó létesítményét, aminek sajnos vannak negatív hatásai, akár szaktekintetében, akár legyek tekintetében. Az önkormányzat ebben tehetetlen. Tehát a települési önkormányzatoknak nincs helyben jogszabályalkotási lehetősége, hiszen országos jogszabályok, törvények és végrehajtási rendeletek szabályozzák az állattartásnak a körülményeit, feltételrendszerét. Lakosságnak is azt tudjuk mondani, hogy amennyiben ilyet tapasztalnak, az illetékes hatóságokat kell értesíteni, kormányhivatalnak, az állategészségügyi részét, vagy éppenség a népegészségügyi részét, ők kijönnek,
és megpróbálják az állattartót arra bírni, kötelezni, hogy tartsa be mindazokat a szabályokat, amelyek egy belterületi állattartás során elvárhatók tőle.